Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, most már ugye a szerkesztőségből, mert hazajöttünk Bécsből, ahol ugye a Xiaomi-nak volt a nagy bejelentése, amin megmutatták a Xiaomi 17T-t, a T Pro-t, volt Watch S5, Buds 6, és ez az izé is, ez a Soundplay, ja, meg ugye volt nekik a Smartband 10 Pro is, tehát ezeket a termékeket mutatták be, meg még egyébként hűtőt is mutattak, meg légkondit, meg tévét, meg mosógépet, ja, meg porszívót, szóval, hogy elég sok termék volt egyébként a bemutatón, és ugye két rapid test már kiment, ugye a 17T-ről, meg a T Pro-ról is, hogy ezekről nem beszélnek nagyon sokat most, hanem inkább elmondanám, hogy úgy egyáltalán az egész bemutató hogy zajlott, meg hogy milyen termékek érkeztek, és azokról mit kell tudni. Jó, na kezdjük az elején. Ugye azért vittek minket Bécsbe, mert a mi régiónknak a bemutatója az Bécsben történt, ugye innen különböző országokból visznek ki embereket. Nekünk ugye most egy különleges esemény ez, mert vonattal mentünk végre, nem repülővel, ami hát mindenképpen fenntarthatóbb is, meg egy picit talán rövidebb is így, meg hát arról nem is beszélve, hogy útközben lehetett dolgozni. Úgyhogy ez egy jó döntés volt, hogy mi vonatoztunk, és hát ugye a helyzet az, hogy a bejelentést az Ausztria, Vienna Center Ausztriában tartották, ami egy ilyen kongresszusi központszerűség Bécs belvárosában, illetve nem is annyira belvárosában, de mindegy, és csak a Xiaomi-nak volt ott éppen aktuálisan rendezvénye, szóval, hogy relatív kihalt környéken volt egy rendezvény, ahol több száz ember volt jelen, és hát már a bejáratnál ugye kiraktak SU 7-eseket, ráadásul ugye az Ultrát, hogy megcsodálhassuk, és utána pedig volt egy rendezvényterem, és akkor ott zajlott a bemutató. Nyilván úgy kezdődött, mint minden Xiaomi bemutató, hogy elmondták, hogy ők milyen marha jók, meg mennyi userük van, meg mi a filozófia, meg hogy milyen sikeresek, meg hanyadikok azon a listán, ahol a legismertebb tech cégeket sorolják fel. Ez engem soha nem érdekel, ez ilyen önfényezés, de utána hát rátértünk a termékekre, és a telefonokkal kezdték. Ugye mind a két telefonról volt már itt teszt, szóval, hogy nem húznám túl, pár érdekességet kiemelnék azért abból, amit mondtak. Egyrészt rengeteg időt töltöttek el azzal, hogy a színekről beszéltek, ami szerintem indokolatlan, vagy engem semmennyire nem érdekel. Másrészt pedig ugye nagyon sok időt töltöttek el azzal is, hogy a szemvédelemről beszéltek, hogy hogyan védi a szemet az a kijelző, amit a 17T-be és főleg a T Pro-ba tettek, mert ugye a 17T Pro-ban DC dimming van, a T-ben pedig csak PVM, és ugye a DC dimming az ugye a szemnek azért jobb, és egyébként pedig elmondták, hogy az első olyan telefon a 17T Pro, amely kapta a TÜV Reinhardtnak a 4-szeres védelmire járó, nem tudom, autentikációt, amit hát könnyű mondani, mert eddig ilyen autentikáció nem volt a TÜV Reinhardtnak, tehát ezért hozták létre, hogy a Xiaomi-nak odaadják. Mindegy, azért abban meg lehet bízni abba a szervezetbe, és tényleg a helyzet az, hogy a Xiaomi nagyon sokat dolgozott azon, hogy minél kevésbé bántsa a szemet a kijelző, és remélhetőleg ezt majd a gyakorlat igazolja, de ők ugye most arra nagyon büszkék, hogy mennyi mindent tettek a kijelzővédelmi érdekében, vagy a szemvédelem érdekében kijelző szempontból. Nekem ezzel kapcsolatban egy apró megjegyzésem lenne, hogy az én megítélésem szerint a TCL többet tett ebben a témában, a Next Paper OLED-del, de tény az, hogy az még nincs végleges termékbe beépítve. Ezen kívül büszkék voltak az akkumulátoros üzemidőre. Hát ugye itt az van, hogy mutattak egy ilyen demót, hogy egy Galaxy S26 Ultrát mellé raktak egy Xiaomi 17T Pro-nak, és mind a kettővel indítottak 4K videót, és ugye 5000-es aksi van a Samsungba, 7000-es van ugye a Xiaomiba, de a Samsungot megküldték még egy külső 5000 mAh-órás powerbank-el, ami hát nem tesz bele 5000 mAh áramot az akkumulátorba, azt lássuk tisztán, tehát ott DC-DC konverzió, meg minden egyéb van. Szóval mondjuk belement még mondja 3000-3500, tehát körülbelül azt lehetett látni, hogy a Samsung belőleg több nafta van, de mégis az merült le hamarabb, mint a Xiaomi, és akkor erre nagyon büszkék voltak. Ugye nyilván az első trükk az volt, hogy egy külső aksiból nem veszel ki annyi áramot, mint amennyi rá van írva nominálisan, mint milliampróra. A másik pedig az, hogy hát nyilván találtak egy olyan szenáriót, amiben gyengébben van optimalizálva a Samsung, ez ugye a 4K videózás, de lehet, hogyha a böngészést csinálják, vagy a gaminget, vagy bármi egyéb dolgot is kitaláltak volna, vagy egy ilyen standard átlagos napi rutint, akkor nem lett volna ennyire szignifikáns és látványos a különbség, de tény az, hogy hát persze nagyobb akkumulátorral tovább bírja, illetve hát ugye optimalizációs kérdések is vannak, az Xiaomi-nál úgy néz ki, hogy a kamerát jól sikerült fogyasztási szempontból optimalizálni. De ez egy fontos momentuma volt ennek a bejelentésnek.
Az van, hogy itt derültek ki számunkra is az európai árak. Ugye amikor csináltuk a rapid teszteket, akkor még csak a magyarországi árakat tudtuk, abból próbáltam visszakövetkeztetni, hogy mennyire az eurós ár. Hát nem, kicsit alá lőttem, szóval, hogy külföldön drágább mind a két telefon, de megtudtam a Xiaomi-tól, hogy egyébként nagyon sok országban van bevezetési akció, akár kupongóddal, akár ajándékokkal, úgyhogy tényleg a Xiaomi nagyon nagy erőket fordított arra, hogy ez egy sikeres startja legyen ennek a két telefonnak, és egyébként a két készülék tudását, képességeit, meg kiegyensúlyozottságát tekintve ez egyébként valid, úgyhogy két jól sikerült termék, valószínűleg sikeresek lesznek operátori bizniszben is, meg a kártyafüggetlen piacon is. Na, úgyhogy ezeket kell tudni a telefonokról. Viszont, hát ugye volt itt más. Kapásból ugye volt az óra, a Watch S, sőt. Jaj, nem, bocs, hadd térek vissza két mondat erejéig a telefonokra, mert van két fontos dolog. Az egyik az, hogy bemutatták ezt a Leica Live Moments nevű dolgot, ami hát ugyanaz, mint az Apple csinált 2015 óta a live fotókkal az iOS-be, szóval egy 11 éve, de a Xiaomi-nak is volt már egyébként ilyen live fotója, szóval, hogy nem abban van az újdonság, hogy úgy működik a kamera, hogy mielőtt ellövöd a képet, előtte egy pár másodpercet rögzít videóra is, és utána azokat vissza lehet nézni. Ez nagyon sok gyártó csinálja, Samsung is, Honor is, Huawei is, tehát hogy ebben nincs különösebb meglepetés. Itt az a novum, az az újdonság ebbe a sztoriba, hogy a legtöbb gyártónál, konkurens gyártónál ezt ugye csak a főkamerával tudod megcsinálni, és hát alapvetően vagy kisebb felbontásba készül a videó, vagy pedig ugye nem lehet effektezni. A Xiaomi-nál most az a frissesség, hogy a Leica filtereket, azokat a teljes, nem csak a fotóra kapod meg, hanem ugye a teljes videóra is, és ugye 4K-ban csinálja meg a videót hozzá. A másik fontos dolog, hogy portré módban is működik, ami azért egy elég hardware igényes dolog, de hát jól optimalizálták és meg tudták oldani, de nem is ez a lényeg talán ebben, hanem az, hogy már elkezdtek dolgozni a közösségi platformokkal, hogy legyenek olyan platformok, ahol ezeket a live fotókat, Leica live momenteket meg is lehet osztani, és ez ugye mindenképpen hasznos. A másik dolog, amit bemutattak, az viszont sokkal-sokkal hasznosabb. Nem is tudtuk előre, de bemutatták az AirDrop képességet. Ugye ezt a Samsung kezdte el a Google-lel, nem is olyan nagyon rég, hogy natívan a QuickShare-en keresztül az AirDrop is működik, és most a Xiaomi is beállt a sorba, de hát ugye úgy volt, hogy azok a készülékek, amiket megkaptunk előre tesztre, azokon még a bejelentés előtti szoftver volt, ami egyrészt ugye nem engedett benchmarkolni, másrészt az a funkció egyáltalán nem volt benne. Szóval lement a bemutató, és akkor az egész csapat várta, hogy mikor jön meg a frissítés a tesztkészülékekre, vacsora közben megjött, és azonnal ki is próbáltuk ott a tech-etulacióval, hogy ez működik, és tökre működik. Eleinte kicsit bizonytalan volt, de aztán egy ilyen újraindítás után már tök flattul ment, tehát QuickShare-en keresztül az AirDrop oda-vissza, mindenféle különösebb egyéb alkalmazás telepítése nélkül abszolút működik, és ez szerintem egy nagyon nagy lépés ahhoz, hogy a különböző platformok között tátongó űrt befoltozzuk, és az ilyen korlátokat, amik ugye a kompatibilitással kapcsolatosak, és az adat átvitelt blokkolják, azokat egy picit finomítsuk, és ne legyen már az, hogy egyik telefonról macerás átküldeni dolgokat a másik telefonra. Szóval az, hogy az AirDrop támogatás benne van most a Xiaomi készülékekben is, és nyilván majd ugye szoftverfrissítéssel megkapják a régebbi modellek is, az újabban meg gyárilag benne lesz, ez mindenképpen egy nagy lépés afelé, hogy ez menjen. Ráadásul ugye ez nem csak azt jelenti, hogy az AirDrop támogatás van meg, hanem mondjuk az is, hogy az Apple AirPods-okat is támogatják a Xiaomi készülékek. Szóval ez még két olyan dolog volt, amit mindenképpen fontosnak tartottam elmondani a telefonokkal kapcsolatban, ezek lényeges újdonságok és hasznosak is. Na de, hát ugye van óra, Watch S a neve. Ugye a Xiaomi-nak két, hát hogyha nagyon szigorúan nézzük, akkor nem kettő, de mondjuk azt, hogy a Xiaomi brand alatt alapvetően két órás vonal megy, a sima Watch valahány, meg a Watch S valahány. A kettő között az a különbség, hogy a Watch S-ek, azok a Xiaomi-nak a saját rendszerét használják, míg a számozott Watch-ok, azok pedig a Wear OS-re támaszkodnak, és ezen kívül van nekik ugye a Band szériából is a Pro modell, ami hát már majdnem egy óra, meg lehet még mondani a Redmi órákat is, úgyhogy azért van most már némi tapasztalatuk órás fronton, de a Watch S5 az egy jól árazott óra, 65-69 ezer forint között van, attól függően, milyen színbe kéri,
kéred itt Magyarországon, tehát így egy versenyképes árazású óra, és ugye egy alapvetően zárt rendszere van, mert ugye a Xiaomi-nak a HyperOS rendszere fut rajta, ami azt jelenti, hogy nem lehet rá mindenféle alkalmazásokat telepíteni, meg a mobil fizetés nem fog okvetlenül működni, és az eSIM támogatás is csak néhány piacon jelenik meg, tehát hogy, és ezek között a magyar nincs benne, tehát hogy azért ez egy korlátozottan bővíthető képességű óra, de cserébe ugye miután saját rendszer, saját hardveren, ezért aztán hát üzemidő szempontjából nagyon jó. Hát kapásból azért, mert egy 815 mAh aksit beleraktak, talán nincs is 10 mm vastag a cucc, és 46 g szín nélkül, tehát hogy nagyon pici helyre tettek egy órás viszonylatban nagyon nagy akkumulátort, és ezzel ugye azt mondják, hogy 21 napos készülék érhető el. Van egy lista, hogy ebben mit csinálhatsz, tehát ugye 100 értesítés naponta, 300 kijelzőfeloldás, heti 90 perc edzés, és 30 perc beszélgetés, és az Always On ne használd, és akkor kijön a 21 nap, ezt így mérték ki laborba, de ha nem jön ki a 21 nap belőle csak a 17, akkor sincsen semmi, ez egy tök hosszú üzemidő egy okosórától, miközben természetesen van egy 2500 nites AMOLED kijelzője, a tokozása ugyanakkor, mint a tavalyi modellnek, de a kávák vékonyabbak, ezért aztán a kijelző is egy picit nagyobb. Ez látszik egyébként, tehát ha felrakod az órát, vagy megnézegeted, akkor azt fogod érezni, hogy ez egy jó nagy kijelzős óra, és hát amin változtattak az akkumulátoron kívül az, hogy a hátlapon levő szenzorszettet lecserélték, és azt mondják most, hogy 98,4%-os pontossággal tudja a pulzust követni, ami már ugye a sportórák szintje, szóval, hogy ők azt remélik, hogy ettől jobb lesz, és egyébként benne van az alvási apnoé figyelés, meg egyébként tud 150 sportmódot, de most már azt is méri, hogy te hányszor lettél nagyon lelkes, koncerten, foci meccsen, akármi, szóval, hogy láthatóan odafigyeltek rá, és hogy 11%-kal jobb lett az alvás pontosság is, tehát nyilván sokat kell ezt még próbálgatnunk, meg teszteljük, hogy kiderüljön, hogy így van-e, vagy nem, de azért ez egy előrelépés, és ahhoz képest vállalható árfekvésben. Aztán kijöttek a Buds 6-ok, ez ugye az új headset, nem egy olcsó cucc, mert ilyen 60-70 ezer forint az is Magyarországon, viszont ugye hát ez ugye nyilván az AirPods-ra, meg a Galaxy Buds 4-ekre lő, és hát ugye ez egy olyan headset, ami semi-in-ear, ami azt jelenti, hogy a füledbe rakod, de nincs rajta gumiharang, van, akit ez nagyon zavar, nekik szólnak ezek a típusú headsetek. Állítólag valami 1000 fült megnéztek, hogy mi a legergonomikusabb kialakítás, javítottak az érintésérzékenyen, javítottak a zajszűrésnek a színvonalán, szóval, hogy tényleg sok változtatás van, meg egy 11 mm-es meghajtó van benne, ami 3D-ben elrendezve, szóval, hogy azt mondják, hogy ez most nagyon-nagyon-nagyon jó lesz, meg a szélzajszűrés is jó lesz benne, de hát ez is tipikusan az a termék, amit majd akkor tudunk megítélni, amikor kapunk belőle egyet, és hosszabb távon tudjuk tesztelni, de ugye az árazás alapján is azt gondolom, hogy ez valószínűleg nem sikerült rosszul, mert ezt viszont elég bátran árazták mondjuk az órához képest, tehát nem egy olcsó headset, kíváncsiak leszünk majd, amikor eljött hozzánk, hogy milyen a minősége. Aztán itt van a SmartBand 10 Pro, ugye ez nem az a kapszula kijelzős kis SmartBand széria, amit nagyon régóta csinál a Xiaomi, meg az Amazfit, hanem ugye ez a nagyobb kijelzős valami. Maga a kijelzőjükben nem lett nagyobb, de a kávák itt is keskenyebbek, tehát hogy maga az egész eszköz keskenyebb lett. Itt is feltolták a fénysűrűséget 2000 nitre, és tettek alá a saját hardvert, és emiatt tök smooth, illetve hát ami ebben is fontos, hogy itt is kicserélték alul a szenzorokat, és azt mondják, hogy az üzemidő itt is parádés lesz. Ez több színben létezik, a legérdekesebb az nyilván a kerámia fehér, ami hát ugye kerámia, és tényleg nagyon csinos, meg szép, meg jól néz ki, úgyhogy ez egyre közelebb kerül így az órákhoz ez a SmartBand Pro vonal, és a 10-es Pro az már akármilyen okos órának is elmenne egy külsőre funkcionalitás kapcsán, de hát nyilván ez is egy zárt rendszer. Na, és akkor jött ez a cucc, ezt azért tudom mutatni, mert ott a rendezvényen kaptunk egyet, ez a Xiaomi SoundPlay, ami egy olyan hordozható Bluetooth hangszóró, ami 4 színben létezik, és 18 wattos, 20 sok órát megy egy töltéssel, hogyha 40%-os hangerőn hallgatod,
és ugye alul-felül vannak fények. Ezt a fény típust, ami ennek a tetején van, ilyen 3D-s tükrös megoldás, ezt ugye ismerjük a korábbi Xiaomi hangszórókból, össze lehet kötni 2-t, hogy sztereó legyen, és össze lehet kötni mondjuk 100-at, akár Auracast-tal, Bluetooth 6-os, és egy nagyon kis csinos termék, és hát nyilván hallgattuk ott, hogy szól, de nehéz megítélni ezt egy ilyen rendezvényen. Minden esetre ez is nálunk van, és IP68-as védelemmel van ellátva, szóval, hogy ha majd lesz egy kis időnk, akkor lehet, hogy kibontjuk és megnézzük, hogy mit tud. Úgyhogy ez mind-mind volt. Ezen kívül jött új mosógép, elmondták, hogy az milyen szipi-szupi, én azokhoz kevésbé értek. Jött új tévé, ráadásul egy egész széria mindenféle méretben, ahhoz azok szintén nem konnyitok, most már lehet, hogy meg kéne tanulnom pár dolgot ezekkel kapcsolatban. Van új klíma, amiről hát ugye a 7,2 kW-os volt ott a csúcs, ami mindenféle irányba mozgatja a meleget meg a hideget, és hogy szerintük ez nagyon jó lesz, meg ugye jött kétajtós hűtő 624 literes űrtartalommal, ennek az egyik fele mélyhűtő, a másik fele meg normál frigider. Nekem ez is egy ilyen fura dolog. Ugye itt mondták, hogy mindegyik okos, és bele lehet tenni őket a Mi Home ökoszisztémába, és akkor abban ilyen funkciók voltak feldobva, hogy hát lehet időzíteni a mosást, amit egy sima kapcsolóval tudok a jelenlegi rettentő buta mosógépen is beállítani. Szóval, hogy nem voltam annyira hasraesre, hogy az miért jó, hogy nekem okos a mosógépem, de most már nem lehet úgy piacra dobni a háztartási elektronikai termékeket sem, hogy ne lenne benne valami wifi kapcsolat. Úgyhogy ezek Magyarországra is érkeznek, meg az európai piacon is bekerülnek majd a boltokba, de őszintén szólva ezek érdekeltek kevésbé. A porszívó fronton viszont a H50-nek a normál meg a Pro verziója, azok abból a szempontból érdekesek, hogy ugye most már nem a Dreamy, meg nem a roborokkal beszállító, hanem nem tudjuk, hogy kicsoda, és hát ugye a Vacuum 5, ami tavaly volt nálam tesztre, az nagyon nem működött jól, mert felmosta a szőnyeget. Most azt mondják, hogy a H50 meg a Pro az ennél sokkal ügyesebb, és hogyha megnézzük, hogy egyébként milyen extrákat tudnak ezek a porszívók, akkor az, hogy mondjuk relatív kedvező árfekvésben ki tudja nyújtani a forgókefét is, meg a moppokat is, az mindenképpen egy előny, de ugye a szívóerő az csak 15 Pascal, ami szilárd burkolaton bőven elég lesz, hosszúszárú szőnyegen viszont valószínűleg kevés. Na, úgyhogy ezek a termékek jöttek. Amit el akartam még mesélni, hogy ez egy meglehetősen családias jellegű, vagy méretű rendezvény volt. Tehát ugye ott volt ez a nagy csarnok, ott voltak benne az előadók, de nem volt tele a csarnok. Tehát most vagy nem jött el annyi ember, ahányat meghívtak, vagy direkt szellősebbre hagyták, hogy ne legyen annyira nagy tömegnyomor, de mindenképpen az volt, hogy egy kellemes volt. Viszont nagyon hosszúra nyújtották, tehát hogy megint egy 1,5 órás prezentáció volt, rendkívül sokat beszéltek szerintem felesleges dolgokról, de hát ezt már kb. Megszokhattuk, és akkor utána még ugye be lehetett menni a színpad mögé megnézni az Experience Zone-ba az új termékeket, de hát a nagyját már láttuk előre, és aztán pedig hát egy kicsit vártunk, mire megjött a transfer arra, hogy elvigye minket vacsorázni, és ezt az időt én arra használtam ki, hogy ki volt rakva egy tábla, hogy Media Room, és gondoltam, hogy hát az azért van, hogy én esetleg ott dolgozzak, letegyem a notebookomat, legyen egy wifi hálózatom, és meg tudjak írni pár anyagot, úgyhogy bementem, kiderült, hogy a Media Room az nem egészen az, aminek hangzik, hanem egy kisebb terem volt, egy kivetítővel és széksorokkal, de hát egy-két kínai csajot pakolászott, úgyhogy leültem az egyik ilyen fotelba, előkaptam a notebookot, és elkezdtem melózni, és aztán így egyre több meg több kínai staff gyűlt össze, és a végén abba csöppentem bele, hogy én ülök egy ilyen after meetingen, amit a Xiaomi regionális irodájának a PR-osai beszélgetnek egymás között. De egyébként az volt a vicces, hogy sokszor kínaiul, de néha tökre angolul beszéltek, és hát ott volt az előadó srác, aki mesélt a különböző termékekről, és őnála például elhangzott az a mondat, amikor a Xiaomi 17T Pro akkumulátoráról beszélt, hogy ez a legnagyobb olyan globális Xiaomi termék, vagy ez az a Xiaomi termék, ami globálisan elérhető, és a legnagyobb akkumulátor van benne, és utána ezen pörögtek 20-30 percig, hogy ez gáz volt ezt mondani, vagy nem, mert hát ugye a Poco-ban nagyobb van, jó, de az nem Xiaomi, az Poco, meg hát igazából most Xiaomi telefont mondtam, vagy terméket mondtam, ezen gondolkozott ott a srác, aki ugye a prezentációt tartotta, mert a Xiaomi telefont mondtam, akkor nincs baj, de a Xiaomi terméket mondtam, hát akkor viszont gond van, mert hát ugye kapásból a tabletekben nagyobb az akkumulátor, de hát ott van az autó is, abban meg hát 100-szor akkora akkumulátor van, hogy nehogy ebből baj legyen. Szóval, hogy egy ilyen kicsit ilyen szürreális szituációba csöppentem bele, de volt egy ilyen insider
feelingem, ami én így nagyon jól mosolyogtam magamba, és ők meg nem mertek szólni, hogy én mit keresek abba a szobába. Tehát egymás között kínaiul beszélgettek, meg egy csomószor rám néztek ilyen sokat sejtetően, hogy lehet, hogy el kéne takarodjak, de igazából nagyon udvariasak voltak, és nem szóltak, úgyhogy egy ponton, amikor már így végeztem a melómmal, akkor összecsuktam a notebookot, mondtam nekik, hogy szavaztok, és leléptem, és szerintem ők azóta se tudják, hogy én ki a frász voltam ott, és mit kerestem abba a szobába, de legalább most el tudtam nektek mondani ezt a történetet, meg azt, hogy az előadó srácnak mi volt a legnagyobb problémája a saját prezentációjával. Na, de egyéb iránt azt kell mondjam, hogy ez egy jól szervezett, nagyon kellemes, nem túl tempós, tehát hogy nem volt nagyon sűrűre véve a program. Egy dolgot rontottak el egyébként, én azt satszolom, hogy nagyjából 300 embert hívtak meg különböző országokból összesen, meg ugye a staff, és az egyik ebédet, ami pont a prezentáció előtt volt egy ebéd, azt egy bécsi toronyház 57. emeletén levő ilyen skybarba tették. Most 300 embert egy skybarba nem lépcsőztetsz fel nyilván, tehát lifttel fogsz fölmenni, nincs olyan lift, amiben be tudsz szállni 300 ember, de volt 2 lift, abból az egyik elromlott, és akkor maradt egy, és azzal liftezett fel mind a 300 ember. Én annyit vártam a sorba, hogy a liftbe beszálljak, mint egy reptili check-innél, szóval, hogy az biztos, hogy nem volt egy okos döntés, hogy oda szervezték az ebédet, úgyhogy amikor már látszott, hogy lassan vége az ebédnek, és át kéne sétálni a rendezvény helyszínére, akkor én mindenki előtt lementem, mert nem akartam még egyszer annyit sorbálni, de ettől eltekintve azt gondolom, hogy egyébként egy jó rendezvény volt. Nagyon érdekes lesz, hogy hogyan mennek a 17 ték meg a prók. Most nekünk van egy ilyen belsős infónk, hogy Magyarországon elég jól, de nem tudom egyébként, hogy így a régióban, meg úgy egyáltalán világszinten mik az első visszajelzések, de minden esetre azt gondolom, hogy majdnem mindegyik terméknek jól el van találva az ára. Talán a Buds 6-nál éreztem, hogy az egy picit magabiztos, de a többinél azt gondolom, hogy egyébként jól vannak árazva. Ráadásul a legtöbb terméknél, amiket bemutattak, ott ugye azt is lehetett érezni, hogy így jó irányba mennek a fejlesztések, tehát olyan dolgokon dolgoznak, olyan dolgokon változtatnak, amik a felhasználók számára fontosak, tehát ezt jól mérik föl. Úgyhogy egyelőre nekem az a benyomásom, hogy ez a májusi Xiaomi bejelentés, ez szinte csak ígéretes termékeket hozott, és egyébként tényleg a két 17T, a sima meg a Pro, főleg a sima, az nálunk a tesztben is nagyon jól szerepelt, és beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Úgyhogy majd meglátjuk, hogy mi lesz a vége. Ennyit szerettem volna mondani, illetve annyit, hogy aki érintett, hogy a lovardában ez fel fog bukkanni a közeljövőben, de egyébként pedig tényleg az volt a benyomásom, hogy ez egy kellemes rendezvény volt, és ugye a 2 telefonok a tesztjén túl vagyunk, valószínűleg egy ponton meg fog jönni hozzánk az óra, és gyanítom, hogy majd a 10 Pro, a Band 10 Pro is, és lehet, hogy megkérnek minket, hogy a Buds 6-tal is foglalkozzunk, de azt majd eldöntjük, hogy mennyi kapacitásunk van azzal is foglalkozni, de minden esetre most lett egy újabb nagy halom Xiaomi termék, és ha jól tudom, akkor nincs nagyon messze a következő Xiaomi rendezvény, ahol majd megint lesznek új termékek, és majd megint meg lehet őket nézni. Arról nem is beszélve, hogy bejelentették a rendezvény végén, hogy egyébként a Xiaomi hosszú idő után visszatér az IFA-ra, és lesz kint hivatalos standjuk, és gondolom bejelentésük is. Úgyhogy ezzel zárnám ezt a videót. Remélem nem volt unalmas, ha igen, akkor már úgyse nézett, szóval tök mindegy. Ha úgy érzed, hogy nem volt unalmas, és még nézni, hallgatnál ilyesmit, akkor vannak gombok körülöttem, fel tudsz iratkozni. Ha meg már egyébként is fel voltál iratkozva, akkor nagyon hálás vagyok érte, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!